Na hellóztok, én Patrik vagyok, és ez... ez itt a Patrik Gaming. Például is megmutatom a nevemet, szóval ha nem dobnak ki kedves Roblox, akkor megmutatom a nevemet. És ez a telefonos nevem. Szóval ja. És bebírtok jelölni, ott van Pogri 62. Ilyen skinem van, de van több is. Meg ezzel természetesen megnézzük, hogy mennyi pénzem. Tegnap olyan 25 millió volt. És abból azt még arra rágyújtottam. Nem, azt elköltöttem, ha jól tudom. Maradt, nem tudom már valami. 9 millió. 9 millió. Gyere. 10 millió, mi van, öcsém? 5000 egy ilyen fos. Végül ez Ford. Ford Mustang. Hát mindjárt végigérek ezekkel. Ez 10 millió. Megvegyem a Behemet. Behemet nem veszem meg, inkább haladjak sorba. És már mindegyik szinte megvan, de szerintem mennyivel bírtam. Mindig hozzáhasonlítom a formátjához, hogy melyik bír gyorsabban meg a formát. Szerintem ez a form nem. Jaj! 80, 83, 89, 90, 95 földobtak. Igen, már most kanyarodtam. Hát, ami nézzétek a Forma 1-ben, nem egy kicsit tolatva is. Néma. Tolatva is 35-tel megyek szinte. Ilyen megmutatom a speedjét a hosszú egyenesbe. Szinte 200. Főd is dobja 200-ra. Speed, amúgy figyeljétek, amúgy a kocsival nem bírod elrúgni a labdát, szóval az fos. Majd beroppan a tűz. Monster. Aha. Szia Naruto. Oh no. $100,000.
1 millió. Nem akarok most már rúgódani. Muszáj! Az mi? Mindenkinek ajánlom a játékot. Menjél már! Kis tuk-tuk. De... Nem bajá van. Megyek a kicsi kocsimmal. Ezt legalább lehet vezetni is. Mondom. És az ott hogy nem maradnék? De... Nem. Fölveszem a Lamborghini Diablo. Hátra tolod. És... ez a második leggyorsabb kocsi. Jó. Ez majdnem olyan, mint a Forma 1. Nem is tudom, hogy melyik van még közel. Ez a Lotus 7. Ez is nagyon jó. A Lotus. A Lamborghini gyorsabb, mint ez a Lotus. Mi van? Meg se néztem. Nézzük, ez mennyivel megy. Menjél már! Nem hiszem el. Én most már komolyan mondom, hogy nincs. Ez. És még ez is gyorsabb a Lotusnál. Mi? Takarod. Jó, ugye ez 6 millió 60 kell. Istenem. Teljen már az idő. Nem bírsz egy kicsit gyorsabban? Köszönöm. Ezt úgyse fogom használni. Majd ezt a Ford Mustangot. Ezt a Murát. Bangi Yellow. Elvileg ez a legjobb a játékban. A kocsiból már csak ennyi kell. Egy, kettő, úgy számolom, hogy 1, 2, 4, 5 kocsi. Elvileg kevesebb. 1, 2, 4, 5, 6, 7. Mi van? 2-vel kevesebb kocsi kell csak. Ne focizgassál, mert oda robban a tű. Mondjatok valamit, hogy mit játszak, mert kicsikét szar. Ma meg a csoki már megint játszik, azt nem hiszem el. Motor Sly Race.
Ma élbe roppan a tűz. Így 9, hogy nyám már bazd. Mennyi hülyeség van ezen a szaron is. Roller race, mi a faszom? Valahogy össze képzelni, de mindegy. Kicsikét éhes vagyok én. Na, akkor nézzünk egy kicsit TikTokot. Mert szeret. Oh. Az igen. Fúj, fúj, hagyja. De... Tuesday. Oh. De amúgy be lehet követni. Amúgy meg lehet találni a fészkamomat, csak szemüveg van rajtam. Egy új kedvenc zeném a szólva. Olyan. Ez a neve, hogy mentalitát, de amúgy ott van alatta. Szevasztok srácok! Itt áll mellettem Lümen Prala cimborám, és eljöttünk a legújabb klipjének a forgatására. Hogy sikerült a zene? Mit kell tudni róla? Van-e valami különleges sztori esetleg? Illetve mit láthatunk majd a klipben? Mert most ide gyűltünk a nyugati pályaudvarhoz közel. Az igen. Itt vagyunk nagyjából 100. Na, most az, hogy ez